Műsorunk szakmai partnere az SBS Konsz. Katkics Attila vagyok, álláskeresési szakértő. Ma arról beszélgettünk, hogy hol és hogyan keresünk állást. Ma már máshol, mint az interneten állás után kutatni nem nagyon lehet. Tele vagyunk nagyon jó állásportálokkal, illetve a közösségi média is jellemzően jobbnál jobb állás lehetőségekkel kecsegtet. Mindenképpen figyeljünk arra, hogyha eldöntöttük, hogy állást keresünk, gondoljuk át, hol, mikor és mennyiért szeretnénk dolgozni. Első körben böngészünk az interneten, olyan állásokat keresünk, ami megfelel végzettségünknek, tapasztalatunknak, nyelvtudásunknak. Ezután pályázhatunk aktívan, feltölthetjük önéletrajzunkat állásportálokra, illetve használhatjuk a munkáltatók karrieroldalát is. Számos esetben a munkáltatók átképzést, illetve képzési lehetőséget is biztosítanak. Javasolt, hogy minden megpályázott álláshoz egy külön motivációs levél vagy kísérő levél készüljön, hogy miért is szeretnénk azt az állást elnyerni. Amennyiben kérdésünk van, keressünk egy HR szakembert. Köszönöm a figyelmet, bízom benne, hogy segítségünkkel megtalálja álmai állását. Műsorunk szakmai partnere az SBS Konsz.